Jó napot kívánok, köszöntöm kedves nézőinket az Enigmában. Bár Joe Biden és Volodymyr Zelenszky nemrégiben megtartott csúcs találkozójával új szintre emelkedett az amerikai-ukrán stratégiai partnerség, az ukrán elnök mégsem lehet elégedett washingtoni útjának eredményeivel. Ukrajna csalódottságát nyugati szövetségeseiben kifejezi az is, hogy nyár végén mintegy 261 ezerre növelték a hadsereg létszámát, és komoly korszerűsítéseket hajtottak végre a hadászati eszközeikben. Arról, hogy legnagyobb szomszédunk háborúra készül-e Oroszországgal, ma Íjas György Oroszország szakértővel, a Külügyi és Külgazdasági Intézet kutatójával beszélgetünk. Tisztelettel köszöntöm a stúdióban, és köszönöm, hogy el tudta fogadni a meghívásunkat. Jó napot kívánok, és üdvözlöm a nézőket. Mindig az a logika indul be Ukrajnával kapcsolatban, hogy orosz-ukrán konfliktus régóta tart, 7 éve tart már ugye a háborús konfliktus, ez egy változó intenzitású konfliktus, és mindig új impulzusokat kap, és mi is új impulzusokat kapunk, úgyhogy adja magát a kérdés, hogy jelenleg milyen természetű, milyen intenzitásúnak tekintető az a konfliktus, amelyben fél évvel ezelőtt még ugye orosz csapatok állomásoztak az ukrán határ mellett, és komoly diplomáciai erőfeszítésre volt szükség, nemzetközi diplomáciai munkára, hogy visszavonják ezeket. Nemrég ukrán mozgósítás következett be, és a napokban is életüket vesztették ukrán katonák a harcokban. Szóval itt a szomszédunkban zajlik egy fegyveres konfliktus, immár 7 éve. Ma, jelenleg, ebben a pillanatban milyen természetű, milyen intenzitású ez a háború, vagy ez a fegyveres konfliktus? Igen, sajnos kelet-ukrajnai konfliktusra jellemző, hogy gyakorlatilag napi szinten életveszteség tulajdonképpen megtörténik ebben a térségben, ebben a régióban. Ettől függetlenül összességében a konfliktus inkább egy ilyen befagyott konfliktushoz hasonló állapotot vett fel, tehát a felek tulajdonképpen a szeparatista erők és az ukrán hadsereg egyfajta ilyen szembenállásban megállapodtak, tehát az életvesztesség többnyire egy-egy ilyen akció, ad hoc akció következtében következik be, de lényegében területileg szembenállás szempontjából ez egy befagyott konfliktusnak mondható, és azt gondolom, hogy alapvetően például Oroszország számára ez az állapot, ez megfelelő. Hogy áll a többi főszereplője ennek az incidensnek, hiszen Moszkva, a Kreml, Putyin elnök egyik legfontosabb szereplője, főszereplője ennek, de nem az egyetlen. Tehát nézzük meg akkor a Zelenszky elnököt, illetve az ukrán népnek az érdekeit, az ukrán politikai elitnek, az ukrán katonai vezetésnek az érdekeit, de nézzük meg, hogy áll ehhez Washington, hogy áll ehhez Ankara, hogy áll ehhez Jeruzsálem, mert még igazából Izraelnek is van köze ehhez a konfliktushoz. Tehát kinek milyen érdekei fűződnek ahhoz, hogy fenntartsák ezt a jelenlegi változó oszcillálást, vagy esetleg eltolják valamilyen irányba? Tehát összességében azt mondhatjuk, hogy euróatlanti közösség tagjai, itt főleg ugye NATO tagországokra gondolok, Európai Unióra és azok partnereire, nekik az lenne az érdeke, hogyha ez rendeződne, ez a konfliktus. Elsődlegesen nyilván, és ezt támogatjuk hivatalosan mi, Magyarország is, de minden NATO tagország, EU tagország, hogy Ukrajna visszanyerje területi integritását, visszanyerje szuverenitását, tehát magyarán kelet-ukrajnai területek és Krím az visszakerüljön ukrán államhoz. Én azt gondolom, hogy egyébként, hogyha
bár erre nem mutatkozik lehetőség jelenleg, de hosszú távon, hogyha valamilyen kompromisszumos megoldás születne, ez sem lenne teljesen érdekeink ellentétes, tehát érthető módon az, hogy háborús konfliktus van Európában, ez se Európának, se a NATO-nak nem jó. Tulajdonképpen ez a legfontosabb irányba, és ezzel teljes egyetértésben érthető módon van az ukrán vezetés. Én azt gondolom, hogy az, hogy a konfliktus azon a szinten megmaradjon, ahol most van, abban alapvetően Oroszország érdekelt, ugyanis Oroszország számára stratégiai biztonságpolitikai szempontból egyik legfontosabb célkitűzés az, hogy Ukrajna ne lehessen NATO tagország, mégpedig egy ilyen konfliktus, még akkor is, hogyha ez részben egy kicsit befagyott konfliktus, ezzel a típusú problémával nehezen képzelhető-e, nem kizárt, és ezt többször is hangsúlyoztak NATO szereplők is, hogy Ukrajna tag lehet, de mégiscsak távolinak tűnik az a pillanat, amikor Ukrajna NATO tagország lehet, vagy akár egyébként Európai Unió tagország. Miféle kompromisszumos megoldás képzelhető el? Mit tart ön lehetséges vagy valószínű narratívának? Tehát összességében az ukrán állam érthető módon nem nyitott semmilyen kompromisszumra, tehát ők ragaszkodnak ahhoz, hogy a területeiket visszakapják, és ezt támogatja egyébként a nemzetközi közösség. Mégis sokszor elhangzik szakértők részéről, sokszor elhangzik informális keretek között, akár politikusok részéről világszerte, hogy van a de jure állapot, tehát nemzetközi jogi szempontból Krím, Kelet-Ukrajna az Ukrajna része, és ilyen értelemben ezen nem változtat senki, ezt mindenki így ismeri el, talán Oroszországot, vagy néhány ilyen nagyon szoros szövetségesét leszámítva. Ugyanakkor de facto, tehát magyarán a realitás az az, hogy például a Krím az orosz területté vált, tehát integrálva lett nem csak katonai szempontból, hanem közigazgatási szempontból, mindenféle gazdasági szempontból, stb. Szinte elképzelhetetlen az a pillanat, bár hangsúlyozom, tehát például a retorikában ezt nem tudja elfogadni Ukrajna érthető módon, szinte elképzelhetetlen, hogy például a Krím az visszakerülhet rövid távon, vagy akár középtávon Ukrajnához. Kelet-Ukrajnában pedig ott rendezésre van lehetőség, ugye a minszki szerződéseknek részben ez lenne a célja, hogy egy kölcsönös lépések sorozatát követően ez a térség vissza tudjon kerülni Ukrajnára, csak ott pedig azt látjuk, hogy sajnos nem mozdulnak előre, annak ellenére a felek, hogy megvannak a megállapodások, és elméletben van megoldás arra a helyzetre. Ha nem csak katonai megoldásban gondolkodunk, akkor sem lát esélyt arra, hogy megváltozzon a jelenlegi helyzet, ahol a de jure és a de facto szempontok élesen ugye kizárják egymást. Gondolok itt arra elsősorban, hogy Oroszországnak lehet, hogy nagyobb problémát jelent a Krímet birtokolni, mint nem birtokolni. Például a vízellátás óriási és konkrétan megoldhatatlan problémát jelent Oroszországnak, annak ellenére, hogy dollármilliókat költött erre az elmúlt években, és nem tudták megoldani mérnöki szinten. Ukrajna erre nagyon, hogy mondjam, fekete humorral, szellemesen reagált, hogy nagyon szívesen segítenek, meg tudják oldani a Krím-félsziget édesvízzel való ellátását, természetesen akkor, hogyha visszaintegrálható az ukrán anya testbe, Ukrajnába a Krím. Nyilván erről az oroszok hallani sem akarnak, de ez egy más természetű feszültséget fog
sőt, már gerjesztett. Hát nem fogják tudni sokáig fenntartani ezt az állapotot. Orosz szempontból egyébként az nem így van, tehát ők úgy látják, hogy részben már most megoldották a víz problémáját, illetve dolgoznak folyamatában ezen a probléma megoldáson. Láttuk, hogy amikor hosszabb ideig nem esett eső ott a környéken, akkor azért voltak problémák, tehát szó se róla, a helyzet nem oldódott meg teljesen, de dolgoznak rajta az oroszok, és több állami projekt is van, például ugye itt a különböző vizsgálatokat folytatnak a környéken, hogy feltárják valamilyen új vízforrásokat. Szó van arról, hogy esetleg tengervíz átalakító üzemeket létrehoznak, stb. Tehát és csak jelezném, hogy az orosz narratíva szerint azért ez nem egy megoldhatatlan probléma, nyilván pénzbe kerül, időbe kerül, meg kell oldani. Ennél fontosabb, hogy Oroszország számára, és itt nem az orosz hatóságra elsősorban kell gondolni, hanem a teljes lakosságra. Oroszország számára Krím az egy fontos szerzemény, tehát láttuk, hogy a Krím elfoglalását követően gyakorlatilag a Putyin elnök és kormányzat támogatottsága a lakosság, orosz lakosság körében az egekbe emelkedett, tehát se korábban soha nem is volt annál magasabb, tehát itt 90%-os támogatottságokról beszélünk. Az oroszok rendkívül nagy számban nyaralnak, idén is nyaraltak Krímbe. Tehát én azt gondolom, hogy a problémák ellenére itt nagyon kevés esély mutatkozik arra, hogy az orosz lakosság egészen el tudja fogadni egy olyan szituációt, amikor le kell mondani a Krímről. Ezért is nehéz egyetérteni azokkal, akik abban reménykednek, hogy mondjuk Putyin elnök távozásával, ugye akár a kor miatt, akár egy újabb kormányzat felállásával, újabb elnökválasztás keretében, hogyha megjelenik új személy, akkor valami változni fog. És legutóbbi ilyen hiú reményeket cáfolt az a tény, hogy például Navalnyi, aki ugye Putyin egyik fő ellenzője, ellenfele az orosz belpolitikán belül, ő maga is támogatta a Krím elcsatolását. Hát minden egyéb... Nem itt, hogy Oroszország bevonulását. Így van. Hát Oroszországhoz csatolását. És a Navalnyi az egy ugye a teljes nemzetközi közösség által nagyra becsült, támogatott, demokratikusnak. Valószínűleg nem túl sok, lehet, hogy nincs is más olyan szempont, amiben egyetértene Putyin elnökkel, de hogy De ebben például egyetértenek. Úgyhogy nagyon nehéz kérdés, és nem gondolom, hogy itt ilyen típusú megoldásokban érdemes reménykedni. Ettől függetlenül aztán az életben tudjuk, hogy bármi előfordulhat. Tehát, azért ezt mondjuk el, hogy talán még a politikusok döntéseinél, meg állásfoglalásainál is fontosabbak a történelmi szempontok. Történelmileg ugye Oroszországhoz tartozott évszázadokon keresztül, és ebből kifolyólag az etnikai térkép is ezt tükrözi, hiszen a lakosságnak legalább 60%-a orosz. Támogatták és támogatják is az Oroszországhoz való tartozást, tehát a helyzet egyáltalán nem egyszerű, és természetesen ez az ukrán nemzeti érzelmek számára és Ukrajna területi integritása szempontjából pedig elfogadhatatlan, hiszen a II. Világháború óta nem fordult ilyen elő, hogy egy európai országnak a területébe beavatkoztak volna, és katonai agresszióval annexiót hajtottak volna létre. Hát akkor kapargassuk meg ezeket a legalábbis a félmúltnak a gyökereit. Valójában ez a jelenlegi helyzet 2014-ben állt elő. Az akkori Moszkva barát elnök, Viktor Janukovics, nagyon jó ajánlatokat kapott az Európai Unió részéről és a NATO részéről. Ezt viszont Moszkva nem nézhette tétlenül, és Putyin rátromfolt
jobb ajánlatot adott. Ennek következtében Janukovics meggondolta magát, és éles kanyarral nyugatról keletre fordult, és nem írta alá az Európai Uniós előkészítő csatlakozási szerződéseket, illetve a NATO csatlakozási szerződéseket. Ennek következtében Ukrajnában tüntetés sorozatok indultak el februárban, amelyek nem csillapodtak, márciusban is folytatódtak, komoly véráldozatokat követeltek, nagyon sokan meghaltak, a kormány bekeményített, a rendvédelmi erőket eresztett rá a tüntetőkre, viszont a tüntetők csak megkeményedtek ettől, komoly nemzetközi támogatást is kaptak, egészen annyira, hogy Janukovics elnöknek el kellett menekülnie, Moszkvába menekült, Oroszországba, lemondatták, azt hiszem rögtön másnap. Erre válaszul viszont orosz csapatok bevonultak a Krímbe, és ez azóta is fennáll ez az állapot, annak ellenére, hogy a világon egyetlen nagy, közép vagy kis hatalom sem ismeri el Oroszország jogát a Krímre, és mindenki, az Amerikai Egyesült Államoktól Magyarországig, a magyar külpolitikáig, Ukrajna területi integritása, etnikai és politikai integritása mellett tesz hitet. Nézzük meg az ukrán szempontokat. Zelenszky elnök, illetve az ukrán diplomácia nagyon nagy reményeket fűzött az amerikai támogatáshoz, már Biden elnök megválasztása előtt, ugye közismert a szoros gazdasági és politikai együttműködés egészen az elnöki családig, Biden elnök fiának volt ott komoly üzlete, ebből elég nagy politikai botrány is lett az Egyesült Államokban, már a kampányidőszak előtt is, de hát akkor aztán meg pláne. Jogos volt a feltételezés és a remény, hogy még jobban, ugye elnöki választása után Biden elnök még jobban fogja támogatni Zelenszky politikáját, illetve Ukrajnát. Ez részben meg is valósult, nagyon sok fegyvert kaptak, és kaptak 60 millió dollárnyi támogatást, de hát ennél jóval többre számítottak, itt dollár milliárdokra lenne szükség, ahhoz a fegyverzet növeléshez, illetve korszerűsítéshez, amire Ukrajna most készül. Hasonlóan csalódottak a német, illetve a brüsszeli, az Európai Uniós politika miatt is, sokkal hathatósabb, hatékonyabb támogatásra számított Kijev, és nem csak olyanokra, amelyek kimerülnek hangzatos diplomáciai szlogeneknek a hangoztatásában. Nemrég, ugye szeptember elején, szeptember 1-én fogadta Biden elnök a Fehérházban Zelenszkijt, ami azért is jelentős, mert Angela Merkel után Zelenszkij volt a második, akit második európai csúcsvezető, akit a Fehérházban fogadtak. Tehát jelentős diplomáciai fordulat vagy esemény, és ahogy a bevezetőben is említettem, új szintre, magasabb szintre helyezte az amerikai-ukrán stratégiai megállapodásokat. Miért lehet az, hogy mégis lógóra távozott Zelenszkij Washingtonból? Az ukrán célok, az ukrán politikai célkitűzések ennél a mostani támogatásnál többre számítanak. Egészen egyszerűen az ukrán politika részben egyébként az euróatlanti közösség egyetértésébe abban gondolkodik, hogy ő ugye most minthogyha megvédeni egész euróatlanti közösséget az orosz agressziótól, ami azért csak mérsékelten így van, és ennek fényében úgy látják, hogy nagyobb támogatásra tarthatnak igényt. Az igazság, én azt gondolom, hogy abban rejlik, hogy nagyon sok támogatást kapnak. Igaz, hogy lehetne többet is, de minden ország, akár az Egyesült Államok, akár Németország, de minden kisebb szereplő is a saját nemzeti érdekei mentén cselekszik. Tehát mindenki együtt érez ukrán helyzettel, mindenki szeretne segíteni, és mindenki annak fényében segít, amit úgy ítéli meg, hogy a nemzeti kapacitásai belefér, anélkül, hogy egyébként saját nemzeti érdekeit azt veszélyeztetné.
Ezért látjuk azt, hogy például az északi áramlat 2 kapcsán a németek nyitottak arra, hogy támogassák az Ukrajna energiaszektorát, nyitottak arra, hogy újabb támogatásokkal segítsék Ukrajna gazdasági életét, nyomást akarnak helyezni Oroszországra, hogy fenntartsa a gáztranzitot ukrán vezetéken keresztül, de ettől függetlenül az ő nemzeti érdekük az, hogy az északi áramlat az elinduljon, hogy tudjanak kapni. És ugyanígy minden más állam, most legutóbb ugye láttuk afganisztáni események kapcsán, összeszámolták az Egyesült Államokban, nem tudom, ha teljes összegeket nézzük, ilyen hosszú távú kifizetésekkel együtt, akár 3 trillió dollárt is elérheti az az összeg, amit ugye Afganisztánra az elmúlt 20 évben költöttek, és még fognak is. Ehhez képest mondjuk fél évente bejelentik egy ilyen 60, 50, 40 millió dolláros támogatás, ami egyébként egy nagy összeg, de megint csak, hogyha Afganisztánhoz odamérjük, akkor látjuk, hogy ezek azért elég mérsékelt támogatások. Meg ahhoz képest is, amit várnának az ukránok. Igen, de az igazság az, hogy ha a realitás talaján maradnak az ukrán politikusok, akkor én azt gondolom, hogy ennél több valószínűleg nem lesz. Azért a nézők kedvéért mondjuk el, hogy az északi áramlatnak mi a lényege. Ugye elkerüli Ukrajnát, és ez mélyen sérti az ukrán gazdasági érdekeket. Igen. Tehát az északi áramlat 2, ez az északi áramlatnak a második részprojektje, ugye az északi áramlat 1 az már működik régóta. Ez az új vezeték lehetővé teszi azt, hogy az orosz gázeladás az elkerülje az ukrán gázvezetéket. Nem teljes egészében, annak ellenére, hogy sokan azt gondolják, hogy Oroszország itt, hogyha elindul az északi áramlat 2, akkor azonnal elzárja az ukrán tranzitot. Én ezt nem gondolom, tehát az oroszok abban gondolkodnak, hogy a következő évtizedben egyébként az európai gázigény az növekedni fog több ok miatt, és ahhoz, hogy ezt kielégítsék, potenciálisan az ukrán tranzitra is szükség lenne, annak ellenére, hogy az északi áramlat 2-n túl egyébként van a török áramlat, ami egy másik irányból megkerüli, irányból megkerüli Ukrajnát. Mégis Ukrajna hátrányt szenved északi áramlat 2 elindításával, hiszen a tárgyalási pozíciója gyengő. Tehát, és ezt egyébként az oroszok tudják is, tehát Putyin elnök, amikor megszületett az Egyesült Államok és Németország közötti megállapodás az északi áramlat 2-re vonatkozóan, akkor ő nyilatkozott arról, hogy Oroszország nyitott arra, hogy továbbra is fenntartsa a tranzitot Ukrajnán keresztül, de újra kell tárgyalni piaci alapokon a tranzit feltételeit, árát, stb. Tehát látjuk, hogy biztosan gyengülni fog Ukrajna pozíció. Eddig egyébként, hát változó, de 2 és 4 milliárd dollár közötti éves bevételre tettek szert az ukrán tranzit. A tranzitból. És ennek a nagy részét most elesnek. Miért kellett aláírni az amerikaiaknak? Ők miért szólnak abba bele, hogy Oroszország és Európa között hogyan zajlik a gázkereskedelem? Igen. Tudom, hogy palagáz és ellenérdekeltek, és ők szeretnék a saját gázukat eladni. Norvégia talán vásárolt is belőle, meg egy-két északi ország, mert stratégiai okokból talán Németország is egy keveset, de valójában a nagy része azért csak Oroszországból jön a gáznak Európába. Miért kellett ehhez hozzájárulni az amerikaiaknak? Ugye az Egyesült Államok kezdettől fogva opponálja ezt a projektet, tehát szembe szegült vele, és komoly szankciókat vetett ki, technológiai szempontból akadályozta a vezeték megépítését,
Egyszerűen ők úgy látják, hogy ezzel a vezetékkel növekszik Európa függősége Oroszországtól. Ahogy ön is említette, egyébként vannak saját gáz érdekeltségeik, tehát ez is közre játszik, és ebben egyébként az Egyesült Államokat több európai ország is támogatja, főleg az új belépők, balti államok, Lengyelország, Románia, akik szorosabban a külpolitikájukban kötik magukat az Egyesült Államokhoz. Ezt kifogásolták egyébként kezdettől fogva nem csak Oroszország, érthető módon, hanem európai más országok. Németország elsősorban, mint aki ugye érdekelt a projekt létrejöttében, de hogyha megnézzük, az Északi Áramlat 2 projektben gyakorlatilag minden nagyobb európai országnak a legnagyobb vállalatai benne vannak. Hát itt lehetne vállalatokat is sorolni, de tulajdonképpen azt mondhatjuk, hogy minden európai ország érdekelt valahol az Északi Áramlat 2. Ez az, aminek a vezetékeinek egy része Magyarországon is keresztül megy? Vagy ez a déli áramlat? Ja, az a déli áramlat. A déli áramlat. Tehát mi abból profitálunk, hogy tranzitországként ugye a Törökországon keresztül jövőből kapunk, az északi az elkerül minket is. Minden esetre mondom a nyugat-európai államok, de itt gondolhatunk a szomszédos Ausztriára is, kezdettől fogva támogatták az Északi Áramlat 2-t, több okból fogva, nyilván mindenki saját nemzeti érdekeinek megfelelően, és ők azt hangsúlyozták, hogy a nemzetközi jog alapján az Egyesült Államoknak nincs tulajdonképpen joga arra, hogy szankcionálja az északi áramlatot. Mégis ugye egy szövetséghez tartozunk, és úgy látták a felek, hogy a szövetséget nem bomlasztani kell, hanem valamilyen kompromisszumra jutni. Hát ezért született meg ez az amerikai-német megállapodás, amiben az amerikaiak visszakoznak attól, hogy tovább akadályozzák a projekt beindítását, cserébe Németország több európai partner nevében is arra vállalkozott, hogy majd a Ukrajnát más módon megpróbálja kompenzálni ezért a vesztességért. Attól tartanak az amerikaiak, hogy Európa energiafüggősége, energiapolitikájának a keleti súlya miatt gyengülnek mondjuk az amerikai szövetségi érdekek, akár a NATO-ban, akár az Európai Unióban? Igen, lényegében ők ezt... Nézze, most a Ukrajnán keresztül zajló tranzit vezeték, azt is a maga idejében az Egyesült Államok ellenezte. Ugyanezzel az érvelése, hogy akkoriban ugye Szovjetunió és Nyugat-Európa közötti vezeték megépítése, hogy az erősíteni Szovjetunió érdekérvényesítési lehetőségeit, stb. Egyébként most külügyminiszteri poszton működő Tony Blinken, ő írt erről könyvet. És egyébként a saját könyvében is kimutatta azt, hogy igazából nem növekedett Szovjetunió érdekérvényesítése, és az északi áramlat is az én megítélésem szerint, és ebben több szakértő, aki kifejezetten ilyen energiapolitikával foglalkozik is, egyetértenek, hogy nem növekszik Oroszország érdekérvényesítése. Az a helyzet, hogy Oroszország ugyanannyira rászorul arra, hogy eladja ezt a gázt Európának, mint amennyire Európa rászorul arra, hogy megvegye ezt a gázt. Tehát itt egy egyenrangú kapcsolat van. Én nem gondolom, hogy ettől jobb helyzetbe kerül Oroszország. Itt inkább ez a kérdés, hogy Ukrajna valóban ilyen szempontból veszteséget szenved, és tekintve, hogy az ő gazdasági helyzete egyébként se túl rózsás, ugye ez érzékenyen érinti, és európai partnerek, amikor azt mondják, hogy ők szeretnék támogatni Ukrajnát,
kell, hogy ezzel a problémával is foglalkozzanak. Hát azért érte veszteség, meg sok Európát is, még egy kicsit talán minket is, bár Magyarországnak állítólag a hivatalos közösség szerint komoly földgáztartalékai vannak, ugye a földben tartályokban, tehát akár évekig is el tudnánk saját magunkat látni. De hát volt az a bizonyos 2009 téli eset, ha jól nem hiszem, február 1 és 11 között, hogy 10 napig Oroszország megszüntette pont a tél közepén a leghidegebb, legkeményebb fagyokban, amikor a legérzékenyebb, legkiszolgáltatottabbak az európai háztartások. Elzárták a gázcsapot, megszüntették a gázszállítást, éppen az ukrán konfliktusra hivatkozva. Enélkül a sok nélkül is megépült volna az északi áramlat 2, vagy ez kifejezetten ebben gyökerezik? Én azt gondolom, hogy Oroszország nagy hatalom. Ez azt jelenti, hogy nagy hatalmi szinten gondolkodik, tehát ők mindig, mindegyik nagy hatalom, és ebben Oroszország nem kivétel, próbál több lábon állni. Tehát én azt gondolom, hogy újabb vezetékek építése biztos bekövetkezett volna ettől függetlenül. Mégis ez egy fontos ilyen elindító pont volt, mert korábban is mindig volt konfliktus itt az ukrán tranzit kapcsán, csak a felek ezeket időközben tárgyalások mentén meg tudták oldani. A 2009-es eset volt az első, amikor a két fél felállt, és azt mondták, hogy nem akar ezt megoldani, stb. Tehát egy kicsit ráblöfföltek egymásra. És akkoriban az az érdekes, hogy ugye még nem következett be 2014, tehát abban az időben egyébként a nemzetközi közösség egyaránt hibáztatta mindkét felet, tehát ugye 14 óta egy ilyen egyirányú Oroszország irányában ismert események miatt egyirányú ilyen hibáztatás van, de azt is látjuk, hogy Oroszország minden konfliktus, háborús cselekmények ellenére kénytelen volt minden alkalommal mégiscsak valahol megállapodni Ukrajnával és folytatni a tranzitot. Uh-huh. Tehát én azt gondolom, hogy ez is erősíti az én állításomat, uh-huh. miszerint azért uh-huh. az az ideiglenes elzárás az inkább egy ilyen tárgyalási trükk volt, ami rosszul jött ki nyilván mindenkinek lényegében. De folytatták, és most is a mostani szerződés 2024-ig szól, tehát hogyha holnap elindulna az északi áramlat 2, nem fog, mert még számos lépés van addig. Mégis, hogyha elindulna, attól még Oroszországnak kötelezettsége Ukrajnán keresztül legalább 2024-ig tranzitot folytatni, de legalábbis egy bizonyos mértékű tranzit pénzt kifizetni, akkor is, hogyha egyébként magát a tranzitot azt nem végzi el. És mondom, a nemzetközi közösség abban reménykedik, hogy ezt még meg tudják hosszabbítatni, ezt uh-huh. a fajta tranzit megállapodást. Összetett, komplex, bonyolult függésrendszerek ezek, és hát ennek megvannak a nagyon komoly történelmi előzményei. 1941-ben, amikor a Németország megtámadta a Szovjetuniót, a korábban megkötött szerződések értelmében a Szovjetunió még hetekig, de talán hónapokig szállította a nyersanyagot a saját ellenségének, amelyik éppen behatolt mélyen az ő országa területére, főleg a kőolajat és a vasércet és másokat, amire a német iparnak és a német hadiparnak szüksége volt. Szóval hogy nehéz ezeket feldolgozni, de hát sokszor még az ellenség irányába is folyik a szállítás, a nyersanyag szállítás. Hát most a kőolajnál is fontosabb talán a földgáz. Igen, igen. Ugye tavaly jelent meg egy amerikai kutató, talán a ilyen európai gázpolitikában egyik legnagyobb szakértő, Gustafsson, neki jelent meg egy könyve, ami áttekinti történelmi szempontból, hogy itt az európai gázpolitika, gázkapcsolatok azok hogy alakulnak, és az ő könyvének ez az állítása, hogy itt politikák, geopolitikai, ideológiai konfliktusok ellenére szinte ilyen egyik ilyen stabil pillér,
mindvégig megmaradt az, hogy mindkét félnek, ha szovjet idő, hidegháború, ha most újabban ugye nem hidegháború, de mégis konfliktusos viszony, hogy a gázkapcsolat az megmaradt. A német fél részben azzal is érve, például az északi áramlat 2, de egyéb gazdasági kapcsolatok tekintetében Oroszországgal, hogy ezek a kapcsolatok, ezek bizonyos szempontból stabilizálják az európai kontinenst, hiszen Oroszország érdekelt abban, hogy legalább valamilyen gazdasági, értelmes beszélő viszonyt fenntartson a főbb gazdasági partnereivel, és ezt látjuk egyébként a hétköznapokban, tehát amikor tavaly Lukasenko elleni tüntetés sorozat kirobbant Belarusban, akkor azért nem Washingtonból vették fel a telefont, nem Kijevből és nem Brüsszelből, hanem Berlinből, amikor telefonáltak, vagy adott esetben Párizsból. Mind a két ország egyébként hagyományosan ragaszkodik ahhoz, hogy Oroszország azért a párbeszéd megmaradjon minden konfliktus ellenére. Ugye ezeket a telefonokat felvették Moszkvába, és erről lehetett, tehát velük lehetett beszélni, de mással nem. Szóval ebből a szempontból mondom, a domináns európai szereplők ragaszkodnak ahhoz, hogy, hogy itt kell valamilyen párbeszéd Oroszországgal. Ha tetszik, ha nem, ha egyetértünk a tevékenységével, ha nem, mert mégis sokszor csak... még fölvállalva az amerikai partnerrel történő konfliktust is. Abszolút, igen. Ennyire fontos. Térjünk vissza a hadászati katonai eseményekhez. Ön szerint milyen lehet ennek a konfliktusnak a percepciója abból következtetve, hogy augusztusban 261 ezerre növelték, hát ezt körülbelül 10-11 ezer fővel növelték az ukrán hadseregnek a létszámát, és nagyon komoly, több ütemben, egyrészt 2024-ig, másrészt 2035-ig, több ütemben nagyon komoly hadászati fejlesztésekre készül Ukrajna, főleg a flotta modernizáció terén, a Fekete-tengeri flotta nyilván itt az elsődleges, Azov-tenger, Fekete-tenger térsége. Hogyan érzékelhetik, hogyan percipiálják ők ezt a konfliktust, hogyha ha ennyire fegyverkeznek? Mondhatnám úgy is, hogy, hogy reális forgatókönyv az, hogy lesz egy orosz invázió, és Ukrajna háborúra készül? Én azt gondolom, hogy ezeket szabad, és talán kell is elválasztani. Tehát az ukrán percepció az az, hogy ők egzisztenciális veszélyt érzékelnek. Tehát ők meg vannak győződve arról, legalábbis így összességében, hogyha beszélünk ukrán népességről, hogy az egy valós veszély, hogy Oroszország még további katonai cselekményeket folytathat Ukrajna ellen. Tehát ők emiatt is ugye kezdenek bele, kezdtek bele egyébként korábban modernizációba, most egy újabb lépést tesznek, bővítenek, stb. Tehát ez meghatározza egyébként az ukrán belpolitikai közbeszédet, ez a veszélyérzet. És ettől független szerintem az a dolog, hogy valóságban Oroszország készül-e megtámadni Ukrajnát, van-e érdek, hogy ilyen típusú támadás végrehajtsa? Az én saját véleményem az, hogy nem. Tehát ők a mostani kelet-ukrajnai konfliktusa, illetve a Krím elcsatolása minden lényeges stratégiai céljukat elérték. Tehát ezen túl kockáztatni újabb költségeket, emberéleteket, stb. Nem szükséges. Tehát nincs rá indok tulajdonképpen, ha nagyon ilyen pragmatikusan, realista módon nézzük. De ez a kettő, ez nem zárja ki egymást, hogy attól még az ukránok jogosan arra gondolhatnak, hogy nem így van. Hiszen ők ugye megélték a 2014-es traumát, Krím elcsatolás, kelet-ukrajnai események, tehát ők másképp érzékelik a valóságot, és valóban ők azért szinte már veszélyes mértékben, mondanám én, állandóan csak azzal foglalkoznak, hogy Oroszország milyen veszélyt
És egyébként újabb törvények születnek, például arra vonatkozóan, hogy akkor a támadás esetén a lakosságot hogy kell mozgósítani, van új törvénytervezet, illetve mostanra már azt hiszem ezt el is fogadták, hogy hogyan kell tulajdonképpen mozgósítani mindenkit, igen, aki ukrán állampolgár. Hát ez a kárpátaljai magyarokat, ukrán állampolgárokat, de kárpátaljai magyarságot is érinti, magyar férfi lakosságot is érinti. Sőt, női lakosságot is, tehát ők átvették ezt az északi államoknál, norvégoknál, finneknél van egy ilyen koncepció, hogy szóval nem vagyok ennek a témakörnek a szakértője, de egy ilyen totális védelem, amikor egy külső támadással szemben gyakorlatilag a teljes lakosságot kell mobilizálni. Mindenkinek megvan a saját feladat. Egyébként ez a gyakorlatban is így működik, hogyha történelemben megnézzük a második világháborúban, hát nem tudom, amikor britek ellen vonult a német haderő, akkor nyilván mindenki amit tudott, az hozzátett a közös védelemhez. A nők, gyerekek ugyanúgy, mint a felnőttek. Csak ezt így törvénybe előre meghatározni, felkészíteni a lakosságot, kiadni hozzá a képzési anyagokat, stb. Ez mégiscsak ugye így 2021-ben Európa közepén mégiscsak egy ilyen hát szokatlan is, és mondjuk meglepő, valahol meg nem meglepő fordulat. Az biztos, hogy ukránok, mondom, nagyon készülnek arra, hogy itt nagyobb baj is lehet, mint ami eddig volt. Magyarországot nem csak a szomszédság révén, hiszen legnagyobb szomszédunkról, legnagyobb területű szomszédunkról van szó, hanem a kárpátaljai kisebbség, magyar kisebbség révén is sokszorosan érinti Ukrajna helyzete, és figyeljük is az ukrán helyzetet. A magyar külpolitikának van is mondani valója erről a kérdésről. Éppen a napokban Áder János köztársasági elnök járt Kijevben, az úgynevezett krími fórumon, és legmagasabb szinten képviselte Magyarországot. Egyébként 45 másik állammal együtt egy széles nagy konferenciát, egy csúcstalálkozót tartottak ukrán kezdeményezésre, amelynek éppen az volt a célja, hogy a Krím-félsziget, illetve Kelet-Ukrajna ismét integráns részét képezze Ukrajnának. Ugyanakkor a nemzetközi és nagyrészt a magyar sajtónak is az az általános állásfoglalása, hogy Magyarország lassítja, akadályozza Ukrajna euróatlanti integrációját a nyelvtörvényre, illetve a kárpátaljai magyarság nemzetiségi érdekeinek sérelmére hivatkozva. Ön is így látja ezt? Nem. Én azt gondolom, hogy ami NATO magas szintű együttműködéseket illető vétó, ugye magyar vétó van ezeket illetően, ez nem akadályozza semmilyen gyakorlati módon egyébként Ukrajna integrációját, tehát minden operatív szint az ugyanúgy működik tovább. Tehát itt a konkrét NATO-ukrán együttműködés az egy másodpercre nem állt meg. Közös hadgyakorlatok, képzések, nem tudom. Közeledés az zajlik. Az minden további nélkül. A vétó az valóban van, ez a magas szintű csúcstalálkozók vétózását jelenti. Ez egy szimbolikus gesztus. Én azt gondolom, hogy túlságosan összpontosítanak erre az egy mozzanatra, közben figyelmen kívül hagyják azt sokan, hogy Magyarország kezdettől fogva kiállt Ukrajna területi egysége, integritása, szuverenitása mellett, tehát ebben ugyanolyan módon jártunk el, mint bármelyik más NATO tagállam, és most is
ennek megfelelően, ennek szellemében cselekszünk. Áder János ezt fejtette ki, ezt az álláspontot. Itt Magyarország ezen túl is olyan, azt gondolom, hogy pozitív szerepet vállal Ukrajna segítésében, amit megint csak vagy szándékosan, vagy véletlenül nem szoktunk észrevenni, mégpedig például gazdasági területen a magyar-ukrán együttműködés sokkal nagyobb támogatást jelent Ukrajna számára, mint számos nyugat-európai G7-es országok esetén, ha megnézzük, vagy Ukrajna támogatásával, retorikában erősebb balti államokat, hogyha összehasonlítjuk azzal. Tehát például magyar befektetések Ukrajnában magasabbak, mint akár egyébként az Egyesült Királyságé, amelyik retorika szintjén megint csak egyik legnagyobb támogatója az ukrán államnak, az ukrán diplomáciának. És ezt szerintem érdemes megbecsülni mindkét félnek. Tehát Magyarországnak is, mert hiszen azért ezek mégiscsak gazdasági kapcsolatok, tehát külkereskedelem, befektetések, tehát ebből mi is profitálunk természetesen, de mégis egy háborút vívó országnál, ugye katonai segítségen kívül a legfontosabb az az, hogy gazdasági segítség meglegyen, és ebben ott vagyunk. Én azt gondolom, hogy ha megoldódna ez a magyar kisebbséghez kapcsolódó problémakör, oktatási problémakör, nyelvhasználati problémakör, akkor szinte azonnal Magyarország egyik legnagyobb támogatóvé lépni elő egyébként a listán. Tehát, lát ön esélyt erre, hogy akár a NATO vétó súlya alatt, akár az ukrán-magyar gazdasági érdekszövetség együttműködés kapcsán, akár Zelenszky elnöknek az egyébként nagyon liberális, nagyon elfogadó, ő azt mondta, hogy ő mindenkinek az elnöke akar lenni, az oroszokénak is, az ukrajnai oroszokénak, az összes nemzetiségnek, a zsidóknak és mindenkinek, és felsorolta, hogy hányfajta felmenői vannak, miféle etnikumnak az örököse ő. Lát arra esélyt, hogy javuljon, vagy akár megoldódjon a kárpátaljai magyarság magyar kisebbségnek a kulturális problémája? Hát a remény az mindig megvan, és azt gondolom, hogy minden felelős személy ezen is dolgozik, mindkét fél részéről, hogy legyen megoldás. Rövid távon nem tűnik úgy, hogy előre mozdultunk volna sokat ezen a téren. És probléma megint csak sokrétű. Az Zelenszky elnök kezdeti lelkesedése sok szempontból csökkent az elmúlt időszakban, nem személyes meggyőződése miatt, hanem egyszerűen Ukrajnán belül is ez a konfliktus helyzet, ami kialakult, az megváltoztatja az emberek gondolkodását, nem tudom, felértékeli, akár túlzott mértékben is mondjuk nacionalista érzelmeket. Tehát egyszerűen Ukrajnán belül sem látszik az a konszenzus, ami alapján ők visszább tudnának lépni ebből a magyar-ukrán konfliktusból. Tehát egyszerűen per pillanat politikai feltételei ennek úgy tűnik, hogy nem adottak, és mondom, a Zelenszky támogatottsága egyébként az elmúlt időszakban csökkent. Tehát ő most már nem is teheti meg, politikai értelemben nem teheti meg, tehát egyébként akár meg is tehetné, de nem teheti meg politikai értelemben, hogy ő ebben visszakozik ebben a kérdésben. És én nem gondolom, hogy őt olyan politikai szereplő követné, bár azért ő is még valószínűleg maradhat, meglátjuk, most egyenlőre úgy tűnik, hogy új ciklusra el akarna indulni.
de utána következő politikai erő sem biztos, hogy ebből visszább tud jönni. Abban reménykedhetünk, hogy olyan kompromisszumok születnek, ami azért, hogy mondjam, mindkét fél számára valamennyire megfelelő, és ami nem jelenti látványos visszalépést egyik félnek sem. Ilyen típusú kisebb sikerek azért vannak. Tehát például az, hogy az ukrán törvényi szabályozás értelmében magániskolákban ugye megszüntették ezt a szigorúbb szabályozást, tehát lényegében azok lehet a magyar nyelvet használni. Igen, tehát azok a magyar iskolák, amelyek nem állami pénzből működnek, tulajdonképpen oktathatnak magyarul. Csak hát ezzel nem oldódott meg a probléma, igen, mert ezekből nincs sok. Így van. És az állami oktatás az továbbra is ugyanolyan diszkriminatív, mint eddig volt. Hát igen. Tehát magyarán egy hosszabb kifutású probléma megoldásra kell itt felkészülni, nemzetiségi Igen. És azt gondolom, hogy ebben valószínűleg sokat segítene, hogyha akár kelet-ukrajna konfliktus mértéke csökkenne. Ugye ez az ukrán társadalomra egy megnyugtató hatást gyakorolná, és valószínűleg egy ilyen kevésbé kiélezett helyzetben lehet, hogy ők is nyitottabbak. Bár az a probléma, hogy itt az elmúlt években pont a katonai konfliktus miatt, Krím elcsatolása miatt nagyon elment az ukrán politikai retorika is egy ilyen radikálisabb irányba, ahonnan aztán nehéz visszahozni a szereplőket. Még abban érdemes még gondolkodni, hogy mégiscsak Ukrajna ugye az euróatlanti közösség része akar lenni, és az igazság az, hogy kisebbségvédelem az az európai és a nyugati demokráciának az egyik sarokköve, tehát ebben én azt gondolom, hogy nem szabad és nem is fog engedni se az Európai Unió, se más szereplő. 3 percünk maradt még az adás időből, egy kérdéskört tudunk még megbeszélni. A krími platformnak mik voltak a legfőbb eredményei? Számomra úgy tűnik, hogy Oroszországot először ismerték el nemzetközi szinten megszálló hatalomként, és azért 46 ország részt vett itt. Hogyan értékeli ön ezt a platformot? Ez egy mérsékelt siker, tehát én azt gondolom, hogy itt fontos látni, hogy a nemzetközi közösség 193 államából tulajdonképpen 46, ezek döntően NATO tagországok, illetve NATO szövetséges országok ismerték el, pontosabban maga az elismerés egyébként korábbi, tehát minden NATO tagország, illetve az itt megjelenő ország is kezdettől fogva ezt az álláspontot képviselte, csak most egy közös fórumon ezt megerősítették egy nyilatkozat formájába. Maga a krími platform az per pillanat inkább csak egy szimbolikus gesztus volt, de van arra lehetőség, hogy a következő időszakban, és ezen dolgoznak az ukrán hatóságok, hogy ezt megtöltsék konkrét tartalommal, tehát legyenek olyan közös programok, társfinanszírozás, közös cselekmények, amelyek a Krím visszacsatolását elősegítik. Tehát itt nagyon sok ötletelés van, hogy különböző szakértői közös csoportokat létrehoznak, és itt nem tudom, nyugat-európai egyéb szakértők segítik majd az ukrán kollégákat kidolgozni megfelelő stratégiákat, stb. Tehát lesz ennek gyakorlati folytatása, de per pillanat ez egy szimbolikus gesztus volt, és különösen aktuális annak fényében, hogy Zelenszky elnök úgy lett megválasztva, hogy legfőbb ígérete a kelet-ukrajnai rendezés volt, és sajnos ebben a kérdéskörben nem mozdult el Zelenszky elnök. Ugye persze nem csak rajta múlik ez a szituáció,
de minden esetre ebben nincs eredmény, és ennél, és ezért is fontos volt, hogy újra napirendre vegyük Krím kérdéskörét, meg hát egyébként is ugye egy kicsit ilyen megszokott lett, hogy a gyakorlatban ez most már Oroszország része, és mindenki egy kicsit kezdte elfelejteni ezt a témakört, és az ukrán hatóságok ezzel a szimbolikus gesztussal tulajdonképpen újra napirendre emelték a kérdéskört. Ilyes György Oroszország szakértőnek, a Külgazdasági és Külügyi Intézet kutatójának nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt és elmondta ezeket. Köszönöm szépen. Nézőinktől is elbúcsúzunk. Megköszönjük figyelmüket, az Enigma várja önöket újra a megszokott időpontban, szerda este. Mára azonban búcsúzunk, további szép napot kívánunk, a viszontlátásra.